Egyelőre a tabella középmezőnyében tanyázik a Győri Eto futballcsapata, amelyet persze a tavalyi ezüst kötelez új edzőjével. A Gárda tegnap az Újpest ellen játszott döntetlent, soraiban csereként szerepelt a légióskodásból hazatért válogatott támadó, a dárdai kapitány által is meghívott Priskin Tamás, akit már is kapcsolunk, itt van velünk Tamás Győrben. Jó reggelt kívánok, szervusz! Jó reggelt kívánok, üdvözlöm a nézőket! Tamás, amikor hazaigazoltál ugye a bajnokkal azonos pontszámú ezüstérmeshez, akkor milyen folytatást, milyen őszt képzeltél el csapatodnak, és ehhez képest hol tartatok? Hát megmondom őszintén, teljesen más képzeltem el, de úgy érzem, hogy nem csak én, hanem az egész csapat. Sajnos nem ott tartunk, ugye, mint amit kitűztünk célul a bajnokság előtt. Nem tudom, mi lehet az oka, de bízom benne, hogy a folytatás majd szebb lesz és jobb lesz. Pedig ugye a bajnokság eleje még nem indult rosszul, a jelenlegi bajnokesélyestől éppen csak kikaptatok, és utána is viszonylag elfogadható volt a játék. Mi az, ami megtört, mi az, ami akadozik mostanában? Hát én úgy érzem, hogy ez volt az egyik legnagyobb probléma, ugye, hogy jól játszottunk mérkőzésről mérkőzésre, de sajnos nem tudtuk megnyerni a mérkőzéseket. Én úgy érzem, hogy emiatt egy kisebb hullámba kerültünk, ugye utána úgy alakultak az eredmények is, hogy nem sikerült begyűjteni a 3 pontot, és én úgy érzem, hogy emiatt utána már egy picit görcsössé is vált a csapat, úgyhogy bízom benne, hogy mi hamarabb kikerülünk ebből, és folytatni tudjuk majd a jó szereplést. A tegnapi 0-0 miatt dühösek voltatok? Gondolok arra, hogy hát ez az eredmény, ami igazából senkinek sem jó. Mi történt itt tegnap? Hát természetesen ugye mi az összes mérkőzésre úgy megyünk ki, hogy megszerezzük a 3 pontot. Sajnos ez tegnap nem sikerült. Ugye tegnap úgy érzem, hogy jól is játszott a csapat helyenként. A védekezésben szerintem hoztuk a dolgot, tehát nem volt helyzet az ellenfélnek. Sajnos mi sem tudtunk helyzeteket berúgni, úgyhogy kénytelenek voltunk elkönyvelni ezt az 1 pontot. Ezúttal kimaradtál a kezdőből, és csereként hozott be Horváth Ferenc edző. Mi volt ennek az oka, megmondta? Hát igazából szólt előtte, hogy nem fog kezdőként pályára lépni. Azt mondta, hogy most más szeretne kipróbálni. Természetesen én ezt tudomásul vettem, és próbáltam a tőlem legtöbbet telhetőt hozzátenni a csapat játékához. Sajnos nekem sem sikerült betalálni, emiatt kicsit bosszus vagyok, de tényleg elfogadtam az edző döntését, és tovább dolgozom. Az, hogy hullámzó még a teljesítményetek, abban benne van esetleg még az edzőváltás, az, hogy a Horváth Ferenc taktikai elképzelései, stílusát azért még tanulni kell a keretnek. Van ilyen része a dolognak? Hát én szerintem ilyen részének már nem szabad majd legyen, ugye lassan a kapitány már itt van 1 éve, tehát azért már hosszú idő eltelt, ha jól tudom, akkor tavaly télen vett át a csapatot. Természetesen azért kell idő, ugye új játékosok is szerepelnek most már a keretben, amit az edzőnek össze kell rakni. Erre is kell idő, nem mondom, hogy nem. Biztosan, hogy én úgy érzem, hogy jó lesz ennek a vége, csak már nagyon várjuk, hogy tényleg összerázódjunk, és sikerül egy olyan eredményt elérnünk, ahonnan majd a csapat el tud indulni felfelé. Hát egyéb iránt a tegnapival ellentétben te maximálisan alapember vagy a csapatban, az eddigi teljesítményeddel mennyire vagy elégedett? Hát igazából a játék szempontjából megmondom őszintén nem vagyok elégedetlen, a gólok számával egy picit igen, több gólom lehetne a bajnokságban, de próbálok megtenni mindent, és keményebben fog dolgozni a jövőben, hogy ez jobb legyen és szebb legyen, és természetesen a csapatnak is tudjak majd segíteni. Különben te megállapodtál Győrben, most már végleg, vagy legalábbis hosszabb távon szeretnél maradni, vagy ha jön a kedvező ajánlat, akkor szívesen megpróbálnád újra külföldön, mondjuk már jövőre? Megmondom őszintén, hogyha lenne olyan lehetőségem, ami kedvező lenne nekem is, és a klub számára is, akkor természetesen újra belevágnék a légiós életbe. De erről korai beszélni, még sajnos ugye semmi olyan lehetőség nincs, amiről beszélni tudnék, de hogyha ez így alakulna, akkor természetesen nem zárkózom el semmitől. A győri csapatban tele vagytok válogatott, vagy közelmúltban válogatottba bekerült játékosokkal. Az, hogy ez a dárdai féle csapat eddig mit mutatott, ezzel kapcsolatban neked milyen megjegyzéseid és meglátásaid vannak?
Hát először is nagyon örülök, hogy ott lehettem az elmúlt 2 mérkőzésen. Annak is nagyon örülök, hogy Dárdai Pál volt az elmúlt 2 mérkőzés szövetségi kapitánya. Nagyon jól éreztem magam, én úgy érzem, hogy a maximális célt elértük. Ugye sikerült Romániában 1 pontot szereznünk, Feröer-szigeteken pedig begyűjtöttük a 3 pontot, ami a legfontosabb, úgyhogy tényleg örömteli volt. Itt az, hogy a válogatottban kezdőbe vagy csereként játszol, ez én azt gondolom bármelyik szerepet elfogadod, igaz? Természetesen hát legjobb lenne, hogy a kezdőként játszani, de a legfontosabb az, hogyha kezdőként vagy csereként játszom, akkor hozzá tudjak tenni a játékhoz és segíteni tudjam a csapatot. Az elmúlt 2 mérkőzésen ugye csereként kaptam lehetőséget, aminek nagyon örülök természetesen, de bízom benne, hogy majd a jövőben is ott lehetek a keretben, ami nagyon fontos számomra. Az, hogy Dárdai Pálért ennyire lelkesedik a csapat, a kerettagok, meg tudnád fogalmazni, hogy mi ennek az oka, mi annak a vonzerőnek az oka, ami miatt egyöntetűen ilyen jó döntésnek tartjátok az ő kispadra ültetését? Hát én úgy érzem, hogy egy nagyon, nagyon pozitív ember, és át tudja adni azt a tapasztalatot és azt a kisugárzást, amivel ő rendelkezik, és amit ő tanult kint külföldön. Én úgy érzem, hogy sikerült is nagy részben átadni a csapatnak. Ugye még keveset dolgoztunk együtt, de én úgy érzem, hogy ő neki ezt sikerült, és nagyon sok játékos átvette, és szerintem ez látható volt. Én láttam legalábbis az edzéseken is, meg a mérkőzéseken is, amit az elmúlt időben játszottunk. Volt egyébként olyan gesztusa, mondott-e olyan meglepőt, mutatott-e olyan meglepőt, húzott-e olyan meglepőt számodra, amit te itthon hiányolsz, vagy itthon magyar edzőktől annyira nem láttál? Hát igazából nem volt semmi különös, igazából ugye, amit mondtam, hogy a kisugárzás és a tapasztalata, tehát természetesen ugye edzés közben is vannak olyan dolgok, amit mond és segít, hogyha valami nem úgy sül el. Most így jelen pillanatban nem tudnék kiemelni semmit, de így összességében én úgy érzem, hogy nagyon pozitívan hatott nem csak rám, hanem az egész csapatra. Úgyhogy ennyit tudok mondani röviden. Tamás, azt mondnak, hogy ugye legközelebb Finnország ellen kellene bizonyítani EB tétmérkőzésen. Mit vársz, beszéltetek-e már, érintettétek már előzetesen a kerettel, a szakmai stábbal, hogy ott miféle eltérés lesz, miféle különbség lesz, milyen játékot kell majd a válogatottnak játszania, meg a véleményedre vagyok kíváncsi. Hát ugye erről még korai lenne beszélni, ugye rögtön a mérkőzés után szétszélett a csapat, tehát mindenki ment vissza a klubjához. Ha jól tudom, akkor a finnek elleni mérkőzés ez egy pénteki napon lesz, úgyhogy lesz egy egész hetünk készülni arra a mérkőzésre is. Én úgy érzem, hogy a Pali minket fel fog készíteni teljes mértékben. Az egyetlen és szerintem elfogadható dolog az lenne, hogyha megvernék a finneket, és én bízom benne, és úgy érzem, hogy ez sikerülni is fog. És azt mondd meg végül, hogy ugye te Komárom is srácként, ugye nagyon fiatalon kerültél Győrbe, a szlovák válogatott most világra szóló eredményt mutatott fel a spanyolok ellen, és szerinted mi kell ahhoz, hogy egy magyar nemzeti csapat egyszer éles helyzetben, valamikor a közeljövőben, hát mondjam, ekkorát tudjon durrantani? Igen, néztem én is a játékokat, ugye az elmúlt 3 mérkőzésben sikerült 3-at megnyerjük, nem is rossz ellenfelekkel, ugye egyik az a spanyolok, a másik azok az ukránok voltak idegenben, tehát tényleg elképesztő, amit műveltek, úgyhogy úgy érzem, hogy meg is van az esélyük most már kikerülni az Európa-bajnokságra. Hát nehéz lenne megmondani, hogy mi kell ahhoz, hogy tényleg eljussunk erre a szintre, de hogyha megnézzük a keretüket, akkor tényleg nagyon sok olyan játékos van, aki külföldön szerepel, és nem is rossz bajnokságokban. Hétről hétre játszanak, úgyhogy szerintem ez lehet az egyik kulcs. Hát adasson meg neked is, hogy szerepelj még külföldön, hát egyelőre a Győrben kell bizonyítani, és hát gondolom a dobogóról még egyáltalán nem tettetek le. Hát én úgy érzem, hogy nem is szabad, a kitűzött célt el kell érni, és én úgy érzem, hogy a csapat az dolgozni is fog érte keményen, úgyhogy nagyon szurkolok a csapatnak, személy szerint magamnak is, és bízom benne, hogy el tudjuk érni a céljainkat. Hát jó munkát hozzá, Tamás, köszönöm szépen, hogy velünk voltál. Én is köszönöm. Szia! Viszontlátásra.